Haló, haló. Na hát, sziasztok. Hát ez egy újabb reakció videó. Ez egy Sandy make-upos lesz. 10 hónappal ezelőtti videóra fogok ma reagálni. Ezen van 111 000 megtekintés. 2800 like. És 101 000 feliratkozója van ennek a csajnak. Először is nézzük meg a kommenteket, mit szóltak ez. Nagyon jó videó, imádunk, Sandy. Állítólag ő a legcringe-ebb, én nem tudom, én nem nézek ilyeneket, de mindegy. Szia Sandy, mi egyszer az iskolában bementünk a WC-be, és lekapcsoltuk a villanyt, és becsuktuk a szemünkhöz, majd... Mi? Mindegy. Majd azt mondtuk, hogy húst a húshoz, vért a vérhez, megidézlek én most téged. Az egyik hátsó WC-ben volt egy ilyen dobbantás hang, mi kirohantunk, de onnan azóta is fura hangok jönnek, szóval szerintem te is kipróbálhatnád, de ez is ilyen paranormális dolog. Nevetős smiley. Nincs skriptelni. Bocsánat. Szeszani, nagyon tetszett ez a videó, szív. Megpróbálod azt a játékot, aminek az a neve, hogy a fenevad. Nagyon kíváncsi vagyok rá. Szív és mosolygó smiley. Nekünk is volt olyan a fiú WC-ben, mi bementünk, szóval 2 ajtós volt, bezártuk mind a 2 ajtót, a bejárati és a WC-be bejárati ajtót, lekapcsoltuk a villanyt, kimondtam 3-szor, hogy Bloody Mary, a többiek ordítottak, és megrugott az egyik. De az egyik, nem Bloody Mary rugott meg, hanem az egyik. Én mondom, te voltál hülye gyerek? Ő mondja, igen. Én mondom, na akkor inkább innen menjünk ki. De azért visítottak, mert nem láttak. Én meg elkezdtem ordítani, hogy Tanáléni, beszorultunk! Szóval igen. De úgy nem paranormális volt. Az szerintem, mert nem hallottunk mi semmilyen döbbentés. Na mindegy, nézzük a videót. Sziasztok, srácok, kis üdv újra itt a csatornán. Rengeteg olyan üzenetet kaptam tőletek, hogy... Azt, hogy rengeteg olyan üzenetet kaptam tőletek, azt tudjátok, mit jelent? Azt mondja, hogy rengetegen írtátok, de amúgy meg igazából írták 2-en, de amúgy ez a nagyon max, hogy 2-en. Azt olvastátok az interneten, vagy azt hallottatok, hogy nem szabad hajnali 3 órakor tükörbe nézni. Én ki szoktam menni WC-re, és belenézek néha a tükörbe, így véletlen. Semmi nem történik, max csak az, hogy lehúzom a WC-t. Szóval igazából ez egy hatalmas kamu. Pedig ezt a kihívást egyáltalán nem akartam megcsinálni, mert én... Egyáltalán nem akartam megcsinálni. Úristen, nagyon félek. Ettől nagyon félek. Viszont utána keresgéltem az interneten, és én ezt nem... Az a keresgéltem az interneten, az azt jelenti, hogy beírta azt, hogy Bloody Mary, és egyből kinyom, és ránézett egy videóra, jó, ezt meg kell csinálni. Nem találtam meg, viszont cserébe megtaláltam a Bloody Mary játékot, teóriát, úgy... Játékot, teóriát. 22 másodperc, szerintem 3-szor állítottam meg, már félig kikringeltem, és Szüli Week 4. Budapest. De amúgy a címe az a legviccesebb. Megidéztem Bloody Mary. Soha ne nézz a tükörbe éjfélkor. Esküszöm, nekem is kéne csinálni ilyen skriptes videókat. Én is átállítom az időt hajnal 3-ra, oda megyek a tükörhöz, és akkor elkezdem mondani, hogy Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Aztán meg elkezdek sírni, mert beöltöztettem valakit green screenbe, aztán pedig lecsapja a WC ülőkét. Mert az ajtót becsapja. Ja. Szóval lehet, hogy nekem is kéne ezt csinálnom. Úgyhogy arra gondoltam, hogy ezt lehet, hogy mégis ki kellene próbálnunk. Számos elmélet Nyugi, nem fogsz meg... Amúgy azt mondom, nekem nem kellett volna kipróbálni, mert meg fogsz halni. létezik arról, hogy ki is igazából Bloody Mary. Egyesek szerint egy gonosz szellem, míg mások szerint a sátán lánya lehet. Számos verzió létezik. A megidézése így történik. Én azt hittem, hogy egy cuki nagymama, aki 90-es években jár, de ezt döntsétek el ti.
Állj éjfélkor egy tükör elé, és gyertyafényben mondd ki 3-szor egymás után azt, hogy Bloody Mary. Egy legenda... Én mindjárt megvárom a hajnal 3-at, levideózom, kimegyek a tükörhöz, és elkezdem mondani, hogy Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Szerint a karmaival támadja meg azokat, akik megidézik, más történetek szerint fegyverrel támad, vagy addig kísérti az embereket, amíg azok öngyilkosak nem lesznek. De Bloody Mary örökre támad, vagy addig kísérti az embereket, amíg azok öngyilkosak nem lesznek. De akkor ő miért? Bloody Mary örökre Viccelek. be tud zárni akár a tükörbe is. Vagy egyszerűen kiválja a szemed. Úgyhogy igen, ti is halljátok, hogy nem a Kivágja a szemedet? Úristen, paranormális jelenség. Itt amiben hiszek, abban, hogy amúgy igazából ez csak egy kicsit önkívüli állapotban lévő embert találtak így, Bloody Mary-t, ha megnézed, akkor kivágja a szemedet. És hajnal 3-kor kell a tüköröd, gyere a fénybe. legjobb ötlet ezt kipróbálni. Aztán lehet, hogy viccelődök ezzel, mert este megtámad. És arra kérlek titeket, hogy ti ezt otthon ne próbáljátok ki. Ne próbáljátok ki otthon! 100% veszély! Megtaláltam Rolixot a Minecraftba! Én annyira nem Mérit. hiszek benne, nyilván azért izgulok és félek. Jó, nem hiszek se a szellemekben, Mondja, nem hisz a szellemekben, de azért fél tőlük. Ilyen természetfeletti dologban, de annyira be tudom beszélni magamnak, hogy ezek csak megijedek dolgoktól. Van pár Azért csak megijedek dolgoktól. TikTok videó így a neten, amit nézegettem, ezeket majd be fogom nektek vágni. Lehet, hogy jobb ötletet volna, hogyha nem is nézem meg őket. Az is lehet, hogy kamu mindegyik, nem tudom, de így most még jobban félek ettől az egésztől. Tuti fix, hogy ma sem fogok aludni. Nekem már igazából mindegy. Úgyhogy most ide berakom nektek azt a 2 TikTok videót, amit találtam, és tuti bepisültek tőle. Na. Bloody Mary. Bloody Mary. Azt már tudni kell, hogyha ugye egy nagy TikToker, szóval ott van a Pipa a neve mellett, meg ilyen 270 000 like van rajta, akkor tudni lehet, hogy valószínűleg tud vágni, és aztán pedig oda vágott egy, vagy pedig a barátnő a szenemruhába öltözött. Most elöltözött. Bloody Mary. Bloody Mary. Na nézzük. Mi lesz ez? Úristen! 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 Úristen, megijedtünk! What the heck was that? What the hell is that? Bloody Mary, are you here? Véletlenül se a barátnője vagy a pasia volt. Véletlenül se. Ez Bloody Mary volt. Mindenki így jelzte. Holy shit. Okay, never mind. I'm done. A videónál nem elég az, hogy még a fürdőből is hangokat hallottunk, hanem ha jól megfigyelitek, akkor Bloody Mary meg is szólalt, és azt mondta, hogy itt. De ez miért hiszel mindent? Egyszerűen próbálom elképzelni, hogyha velem ez fog történni, akkor hogyan Már bocsánat, de engem felcsesz. 2 perc 20-nál járunk, és én már nem akarom ezt végignézni. fogok reagálni nagy valószínűséggel. Úgy megijedek, hogy sikítozni fogok, mondjuk nem tudok sikítani, de üvölteni fogok. Aztán pedig aki fülessel nézi, aztán pedig majd fogja be a fülét, mert sikít, és És talán leülök sírni. De ez is nagy. Srácok, ha hallottak ilyen baba hangokat, ez az öcsém. Nem is halljuk, ki mondja. Szerintem csak izé tátogott. Látom. Hajtó. Köszönöm. Ez a videó... Úristen! Úristen! Láttad ki? Bocsánat, hogy mindig az unokacsim is. videó kicsit, mint hogyha megjátszott lenne. Kicsit hajaz nekem egy ilyen... megjátszott lenne. Kicsit sem megjátszott, képzeld el. Amúgy lehet, hogy őt már 100-szor látták a videóiba, de ki tudja.
horrorfilmre, aztán ki tudja, igazából én már bármit el tudok képzelni. Remélem, hogy nálam nem ez fog történni. Minden esetre nagyon szorítsatok, és valamivel Én azért szorítok. Vladimirot most még el kellene ütni az időt éjfélig. Tudjátok, mit addig behozom, akkor ezeket megmutatom nektek, aztán kiengedem őket éjfél előtt, hogy ne legyenek bent. Nem szeretem, hogyha olyan későn kint vannak. Egyes, hogy nagyon sötét van, és nagyon féltem őket bent. Nem szeretem, hogyha kiengedem őket az időt éjfélig. Tudjátok, mit addig behozom a kutyákat, megmutatom nektek, aztán kiengedem őket éjfél előtt, hogy ne legyenek bent. Nem szeretem, hogyha olyan későn kint vannak. Egyes, hogy nagyon sötét van, és nagyon féltem őket kint, úgyhogy általában olyankor mindig felkapcsolom nekik a villanyt. Mint kiderült, a kutyák nagyon jól látnak sötétben, ettől függetlenül én... Ezt ő nem tudta. Srácok, ezt ő nem tud. Így jobban megnyugszom. Na, nálam már úgy is gondolta, hogy felugrik oda a kanapéra szépen. Gyere, fiam! Gyere! Jó! Kutyákat szül? Na, így fogjuk most elütni akkor az időt éjfélig. Jaj, de kis cuk! Úristen! Azt hiszem, hogy beállítja az időt éjfélre, vagy majd megvágja a videóvágóban, hogy éjfél van oda. Úristen, én megadom ezeket a skriptet, fosok. Borsója anyának. Anya két húsgolyója. Ki anya két húsgolyója? Ki anya két húsgolyója, ha? Szegény kutyák. Jaj, annyira szeretem. Annyira szeretem. Nikó kutya. Jó, ronda a szemed. Készülj fel, hogy utána anya kamillát főz, és sajnos ki lesz pucolva a szemed. Na, Nikó kutya rám állsz. Nikó szegény elfelejti néha, hogy már nem olyan kisbaba, és így képes rám állni, hogy figyeljek rá. Igen, képes vagy anyarra állni. És ez végre videóz, ez fog történni 4 perctől 8 percig? Na, itt a fürdőszobában ennél a tükörnél fogjuk csinálni. Hoztam ezt egy ennél a tükörnél? Nem, azt hittem, hogy a telefon kamerájában. gyertyát, meg hoztam még egy gyertyát, ezt is meg fogjuk gyújtani. Úgyhogy megvárjuk az éjfelet, és akkor let's go. Akkor bele se néz a tükörbe. Na, ének a gyertyáim, úgyhogy szerintem kezdjük. Miért nézek ilyeneket? Kínzom magamat. Nyilván túlreagálom, de nagyon felcsúszom. Bloody Mary. Bloody Mary. És ugye lejátszási listába is berakom, hogy ezt többször meg kell nézem. Ez a megijedés. Én is így szoktam megjelenni, kopog csak úgy hirtelen random valaki, úgyhogy egyedül vagyok otthon. És lehet, hogy csak a anyukája, hogy kislányom, te már megint mit csinálsz? Milyen Bloody Mary? Milyen véres Maliról beszélsz te? Én meg aztán meg kivágja a hangját, és srácok, ez Bloody Mary van. És aztán meg sír. És aztán meg amúgy a kommentelbe, Atletico fan, nem is csodál. Nagyon jó lett. Ezeket az embereket. Szia, öcsi. What the fuck? Srácok, mi a szar? Ez félig nyitva volt. Jó, nem is teljesen félig, de valamennyire volt itt rés, és egyszer csak azt hallom, hogy így magától bezáródik, pontosabban becsapódik az ajtó. Ez mi? Konkrétan így dobog a szívem. Lehet, hogy csak a húzat volt, hülye gyermek. A húzat az az a videó címe, a húzat becsapta az ajtót, ettől megijedt Szandi Méka. Esküszöm, rendesen remegek. Hát mi volt ez? Csak úgy magától az ajtód nem tud becsapódni, nincs is nyitva egyik ablak sem. Ja, aztán pedig amúgy kiderül, hogy amúgy a videó felvételek közben végignyitó az összes ablak. Tehát, hogy még csak a húzat sem lehet, a szél sem lehet, semmi. Mégis, akkor mi történt? És tudjátok, az az ajtó, az annak a szobának, pontosabban raktárnak, én csak így hívom, szóval annak a szobának az ajtaja, ahonnan mindig hangokat hallok, és elvileg abban a szobában kell majd valahogy aludnom. Nem sokára készen lesz. Úristen, én ezt az egészet nem értem. A legjobb lenne... Imádom
szorokat úgy imádom. A kedvenc videó fajtáim. Na, az hashtag script és majd videó címébe. Na, azt a szobát esküszöm lemondani. Becsaptam valami az ajtót, véletlenül is én voltam. Mert én már csak a gondolattól rosszul vagyok, amikor arra a raktárra gondolok. Nem akarok ott aludni egyáltalán. Most meg... Ott áll mögötted egy kanapé, aludj ott. Azt nem tudom, hogy Vladimir eltűnik-e egyébként, hogyha most meg is idéztem, és esetleg ő miatt csapódott be az ajtó, akkor egyszer csak úgy el fog tűnni innen, vagy örökre itt marad, vagy most akkor innentől folyamatosan kísérteni fog, vagy mi történik? A másik elég fura dolog. Amúgy lehet, hogy a második TikTok videó, amit néztünk, az lehet, hogy csak egy paródia volt. Remélem ez is csak az, és a végén ott lesz, hogy amúgy csak vicceltem, ez kamu. Mikori? Szeptember 24-e, akkor még április bolondjáról se lehet szó. Dolog, hogy ezt a szobajtot nem olyan egyszerű bezárni, szóval hogy ahhoz, hogy teljesen, bár mondjuk ja, hogyha becsapja, de én próbáltam már, esküszöm ezt az ajtót becsapni, és nem lehet, tudjátok így rendesen, hogy totál bezáródjon. Kifogások, ó, de jók a kifogások, hogy ez nem skriptes fos, mint a többi. Ezt az ajtót nem lehet úgy becsapni, ahhoz le kell nyomni a kilincset. Miért? Honnan tudod? Eddig én is azt hittem, hogy a szoba majd tehát nem lehet. Csak kamuzok amúgy. Szóval az is eléggé furcsa, hogy lehet az, hogy ez konkrétan egy kilincsre volt csukva. Mert tudom, hogy ha például a bejárati ajtó... De az előbb még azt mondta, hogy félig volt kinyitva. Mi van, amikor becsapódott, azt mondta, félig volt kinyitva? De akkor most mi van? Most akkor kamuzik végig, de ebből lehet lebukni, és ez egyik idióta se vette észre. Nagyon szép vagy. Nem tudom, ne fogj 10 kilót akkor lehet. Hú, te! Én már néztem olyan 3-kor, és láttam valamit. Én azt hallottam, hogy soha nem szabad kimenni hajnal 3-kor az udvarra, és ott ülni egy széken, nem kötelező. Fú, de egy gyönyörű vagy, fogytál. Cuki vagy, de sajnos még nem sokat fogytam. Látszik, Jó. Jó. Ez lájkot érdemel. Tomat így becsapom, akkor az... Nem body shaming, csak aki skriptes genyúzik, a... rendesen bezáródik, de ezt a szobajtót, ezt úgy nem Nem értem, hogy a bántás, de ez vicces volt. lehet. Szóval ez is egy ilyen tök furcsa dolog, hogy akkor az mégis hogy záródott be ott valaki. Na jó van, én már ezt nem bírom, én script. Odaírom 10 hónap után. Script. Na, nem amúgy, nem vagyok azért. Azért a bullying nincs. Akinek a kilincset le kellett nyomnia, hogy az bezáródjon, vagy akkor nem tudom, hogy milyen erő. Biztos, hogy otthon volt? Biztos, hogy egyedül volt? Záró, milyen erővel csapódhatott az ott be. Nagyon ilyen kamusz, de ott tényleg nagyon... Mondjuk elég hangos volt, de nem tudom. Bújján fan is. Következő videóban szerintem bújján Annyi sok kérdés van bennem, hogy történhetett ez? De gyerekek, Te akartad! Te skriptelted meg! már másnap is nem hagyott nyugodni a gondolat, úgyhogy gondoltam, megmutatom nektek, hogy miről Bocsánat, csak közben az öcsém. Olyan cuki, meg kell zabálni. beszélek. Szóval, Na, ha most ezt így valaki becsapja, látjátok? Ezt nem lehet csak úgy egyszerűen becsapni, de most akkor megpróbálom belülről is. Na, hogyha a húzat, vagy bármi, vagy bárki innen becsapná az ajtót, akkor az így néz neki. Látjátok? Hát de hasonló, de ilyen hangja volt. Hát ilyen hangja volt. Nem úgy csapódott be. Látjátok? Ahhoz, hogy ezt be lehessen zárni, le kell nyomni a kilincset. Nem láttam. Mutatom még egyszer. Nem lehet. Hát de ilyen hangja volt, erővel hülye. próbálom, nem lehet. Ahhoz le kell nyomni a kilincset egyszerűen. Hát csak ennyi is lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett nektek, nekem. Nem sőt, tetszett. Fülülök, hogy megijedt viccek, nem. Viccek, csak viccek. Nem tetszett ez a videó. Ez
10 per 0. kevésbé. Ha igen, akkor ne felejtsétek el lájkolni, valamint nyugodtan írjátok meg kommentbe, vagy Instagramon, itt az Instagramon, hogy milyen videó. Az a profilkép mi? Hát, mindjárt ide okádok, de ez a profilkép, hát vékony. Hogy szeretnétek még tőlem látni, tudtok-e még ilyen hajnal 3 órás kihívást, vagy Szeretem ezeket a skriptes genyókat. félkor ne csinálj valamint. Megpróbálom összeszedni magam és megcsinálni azokat, hogy nyugodtan írjátok meg, és akkor majd találkozunk egy következő videóban. Nem Sziasztok! írom le. Te küldözgesd a puszit, mert ráthívom a rendőrséget. Na, én kiégtem egy életre. Ha nem tetszett, ha tetszett, nem muszáj lájkolni. Ha tetszett, akkor sem muszáj. Én nem várom el azt, hogy lájkoljátok. Feliratkozni sem muszáj a csatornámra. Hiszen fel vagy iratkozol, hogy kérlek annyira ne iratkozzál le. De... Szóval ha egyetértesz velem, akkor sem muszáj lájkolni. Nem is ír le kommentbe. De ezt, ha megnézted és egyetértesz velem, akkor nyugodtan leírhatod. Engem nem érdekel. Jaj, engem nem zavar. Szóval én ennyi is lettem volna. Én szerintem egy örök életre kiégtem. Remélem ti nem. Sziasztok!